végig gondolni azt, amit Lukács csinált, mit miért mondott, mit miért írt, milyen fordulatai voltak, ez egyben a 20. századi magyar, sőt európai történelem egyik nagyon fontos bázisa vagy rétege. Ugye tudjuk, hogy 18 végén Lukács belép a kommunista pártba, az addigi németes beállítódású, fantasztikus tehetségű fiatal filozófusból Lukács egy marxista fordulattal a kommunista párt ideológusa is lesz, hogy utána egész hosszú életén keresztül a története összefonódjon a kommunizmussal, a kommunista párttal, összes dilemmái, meghurcoltatása, döntései, könyvei mind a marxizmuson belül, és ezen belül a kommunista párttal való húzakodásában zajlanak, természetesen szemben a polgári társadalom akkori világával. Lukács egy nagypolgári környezetből jön, az apja bankár volt, nagyon jól éltek, nagy házat vittek, Lukács egyetemre jár Kolozsvárot, aztán Pesten. Mindig is egy nagyon kritikus, a polgári világgal, a saját származásával szemben nagyon kritikus emberről van szó. Azt lehet mondani, hogy a marxista korszaka előtti Lukács az európai filozófia élvonalában van, nagyon nagy a tekintélye, 18 őszén publikálja a bolsevizmus, mint erkölcsi problémát. Ez egy vita keretében íródott cikke volt, amely egy cikkben Lukács számot vet azzal, hogy mi történik akkor, ha valaki elkötelezi magát a kommunista párt felé, mi történik akkor, ha mozgalmi szinten is felvállalja azokat az értékeket, amelyeket a kommunista párt már akkor is képvisel. Ugye nem sokkal vagyunk az orosz forradalom után. Lukács 18 őszén még arra az álláspontra jut, hogy nem lehet felvállalni azt, hogy a jót rossz eszközökkel képviseljük. Ugye az az alapkérdése Lukácsnak ebben a cikkben, amit Dosztojevszki átiratával úgy fogalmaz meg, hogy lehetséges-e az igazságig keresztül hazudni magunkat. És Lukácsnak az a válasza, hogy nem. Tehát nem lehet olyan eszközöket felhasználni, nevezetesen a diktatúrát és a terrort, amely ugyan egy jó cél érdekében fogalmazódik meg, de olyan eszközöket használ, amelyek deformálják magát a célt, mondja Lukács ebben a cikkben. Majd 19 tavaszán megjelenik a Taktika és Etika című tanulmánya vagy cikke, ami ennek a bolsevizmus, mint erkölcsi problémának a pár darabja, ahol Lukács ugyanerre a kérdésre már igenlő választ fog adni. Akiknek gyakorolniuk kell a hatalmat, azok nem lehetnek olyan szabadok, mint voltak. Elhiszem, nehéz helyzetben vagytok. Magunkra kell vennünk az embertelenséget. Annál jóval nagyobb embertelenséget, mint ami veled történt. Magát a terrort, talán még saját embereinkkel szemben is. Vajon a terror nem a tömegek kontrolljának megnyilvánulási formája egy kiélezett periódusban? Vagyis azt mondja Lukács a Taktika és Etikában, van egy nagyon szép idézete, amit itt használ, vagy nagyon fontos idézete, ez Hebbelnek a Juditjából való ez az idézet, és ez úgy szól, hogyha Isten maga és én közém a bűnt helyezte, ki vagyok én, hogy ellene szegüljek. Tehát Lukács itt már azt mondja, hogy igenis fel kell vállalni azt az áldozatot, hogy adott esetben kemény eszközöket, ha kell, erőszakot is alkalmazok azért, hogy a kapitalizmussal szemben egy olyan világ mellett kötelezzem el magam. Magyarul arról van szó, hogy Lukács a Taktika és Etikában immár a saját etikai dilemmáját oly módon oldja meg, hogy a terrort, a diktatúrát, mint eszközt hajlandó a forradalom érdekében elfogadni. Tulajdonképpen mit akar mondani? Azt, hogy a forradalom nincs befejezve? És miért van úgy eltelve ennek a felismerésnek a nagyszerűségétől? A forradalmat nekünk kell végigvinni. Mi tudjuk, hol tartunk. Van, aki elfelejti. Maga is ezek közé tartozik. Átvettük a hatalmat, és most minden igyekezetünkkel azon kell lenni, magának is, ha valóban forradalmárnak tartja magát, hogy ezt a hatalmat megőrizzük.
Lukács a tanácsköztársaság alatt először népbiztos helyettes lesz, majd népbiztos. Nagyon sok intézkedése van, amely a magyar kultúra, a magyar oktatás, a magyar sajtószabadság mellett próbálja meg ezekben a hónapokban helyrehozni mindazt, amiről Lukács úgy gondolja, hogy az előtte való monarchia ezt deformálta. Ugyanakkor persze Lukács tevékenysége 19-ből, tehát a tanácsköztársaság alatt nem erről híres vagy hírhet, hanem arról, hogy amikor már a háború dúl és a románok bejönnek Magyarországra, akkor Lukácsot, mint népbiztost megbízzák, hogy menjen ki a frontra, elmegy Poroszlóra, menjen ki a frontra, és mint politikai komisszár felügyelje az ottani harcokat. És akkor ugye az történik, ismert történet, hogy jönnek a románok, ugye már Budapestet, itt Szolnok körül vagyunk, már Budapestet veszélyeztetik, és akkor az egyik zászlóalj egyik százada dezertál a harcokból, össze-vissza elmenekülnek. Ebben a pillanatban összerántják a zászlóaljat, és az a döntés születik, hogy tizedelni fognak azért, hogy ne szóródjon szét a vörös hadsereg, tehát meglegyen az ellenállás a románokkal szemben. Na most az történik, hogy három darab századból egyetlen század 8 emberét jelölik ki a tizedelésre, ebből úgy tűnik az iratokból, hogy 6 embert kivégeznek, egyet felmentenek, egy pedig eltűnik. Minden esetre Lukács dönteni nem dönthetett ebben, politikailag beleegyezhetett, de az alapvető szerepe az volt a tizedelésben, hogy mentette, akiket menteni lehetett. És ennek nagyon komoly dokumentációja van, mert megvan az a bírósági vallomás, amit a 1920-ban felelősségre vont századparancsnok tesz, amelyben azt mondja, hogy Lukács annyit tett ebben az ügyben, hogy a többi még sorra nem került század cetlieit eldobatta. Ilyen értelemben, ha Lukács nem akart volna öreg korában dicsekedni ezzel a történettel, akkor a valós helyzet valószínűleg az, hogy tudott a dologról, ő maga nem tizedeltetett, hanem mentett embereket. Lukács 1918. decemberre után egy dologhoz mindig ragaszkodott, ez pedig a kommunista párt volt. Ez a right or wrong my party, mondta Lukács, tehát akármi is van, ez az én pártom. Ami azt jelenti, hogy amikor 71-ben a Őrsi István és a Vezér Erzsébet csinálják vele az interjút, az életút interjút, az önéletrajzi vázlata a Gelépte Zdenken alapján, akkor Lukács, aki összefoglalja az egész életét, és megpróbálja elmesélni, hogy mi volt itt úgy tűnik, hogy Lukács egy mitoszt akart megfogalmazni. Volt neki szerepe a tizedelésben, de valószínűleg közel sem akkora, mint amennyit ő maga saját magának tulajdonít. Itt egy kicsit nagyot mondott, 86 éves volt, halálos beteg. Én megértéssel kezelném ezt a dolgot, de ma már történészek, sőt, jobboldali történész is, Hatos Pál könyvében most láttam, hogy már ő is megkérdőjelezi Lukács szerepét a tizedelésben. Tehát az a téboly, hogy ma Lukács gyilkosnak van kikiáltva jobboldalról, mert mindig ezt a tizedelést hozzák elő, mintha ő kivégzett volna bárkit is, ez így és ebben a formában nem igaz egyáltalán. Ő hozta létre az összes művészeti direktóriumokat. Ő tette egyetemi tanárrá Babicsot, ő akarta például Kosztolányival lefordítatni a tőkét, volt erre egy kísérlete, nagyon sok embert megpróbált bevonzani. Valamilyen módon Lukács alapgondolata, ez már a marxizmus előtti Lukácsot is jellemzi, a kultúra. Lukács mindig arra próbál meg koncentrálni, hogy hogyan lehetne a magas kultúrát egyre jobban terjeszteni. Ilyen értelemben neki a forradalom egy eszköz is volt arra, hogy valahogy azokat a, ha tetszik, proletár rétegeket közelebb hozza, bevonzza, megnyissa a kultúra és a tanulás lehetőségét, és ezt addig, ameddig tehette, tette, de hát persze közben ugye a tanácsköztársaság nagyon hamar elbukik. Lukács
egyszerre katonai ügyekkel is foglalkozik, kulturális és oktatási ügyekkel is foglalkozik, tehát egy zűrzavaros korszakról beszélünk azért. Tanácsköztársaság bukása után Kumbéláék elmenekülnek, és egy ideig Korvin Ottót és Lukácsot itt hagyják, hogy az itteni helyzetben próbáljanak meg valami utóvétharcot folytatni. Ez gyakorlatilag az életük kockáztatását jelenti. Úgyhogy Lukács, hát az édesapja megszervezte, vagy finanszírozta, Lukácsot kimenekítik Bécsbe. Tehát Lukács 1920-ban már Bécsben van, és egészen 1929-ig Bécsben is marad. Lukács bekapcsolódik az illegális, ilyen értelemben illegális kommunista párt bécsi tevékenységébe, sőt, egészen 29-ig, amíg az első nagy párt kritikája meg nem történik, addig Lukács a központi vezetőségnek, a központi bizottságnak lesz a tagja. Ír a Vörös Újságba, szerkeszt, minden módon megpróbálnak, amennyire Bécsben lehetett, hát mondjuk mozgalmi tevékenységet végezni, miközben Budapesten ugye életveszélyben volna, hiszen üldözik, mint vörös katonát, egyrészt, másrészt, mint kommunistát. Elmegy a Szovjetunióba egész családjával, ott először két évet van a Szovjetunióban, a Szovjet Tudományos Akadémia Filozófiai Intézetének lesz a munkatársa, majd elmegy két évre, 31 és 33 között Berlinbe, mert Lukács alapvetően azért a német kultúrának egy alapfigurája, nem csak azért, mert anyanyelvi szinten beszél németül, hanem mindig is a német filozófia, a német kultúra, a német irodalom közegében mozgott, vagy ott is mozgott. Úgyhogy Lukács bekapcsolódik Berlinben a baloldali kommunista mozgalomba, sőt a német írószekció leglényegesebb vitáinak az egyik generátora, tehát egy jelentős kulturális tevékenységet végez, majd amikor jön a Hitlerály, akkor visszamegy a Szovjetunióba, hogy aztán egészen 1945-ig ott maradjon. 1941-ben, ugye már túl vagyunk a nagyperek első korszakán, 36-38-on, 41-ben letartóztatják Lukácsot. Elviszik a Ljubljankára, és azzal vádolják meg, hogy a Horthy Magyarország rendőrségének a provokátora a Szovjetunióban, kvázi kém. Ezzel a váddal rendesen valakit 20 évre el lehetett ítélni a gulágra, ne adj Isten, főbe is lehetett lőni. Dimitrov és bizonyos értelemben Rákosi segítségével a Ljubljankáról kijön, akkor deportálják Taskentbe, hogy miért jön haza. Lukácsot képviselővé választják Magyarországon 45-ben, Lukácsnak van lehetősége Kelet-Németországba menni egyetemi tanárnak, Bécsbe menni egyetemi tanárnak, de Lukács úgy érzi, hogy neki itt van a helye. A Szovjetunióban már nincs maradása, hiszen az egy emigráns korszak volt, amikor el kellett jönnie Magyarországról, mert különben zár alá helyezték volna. Tehát az, hogy hazajön, az egy tudatos döntése volt Lukácsnak, és az, hogy ő 45 után megpróbál, megint kettős Lukács, mindig kettős, jobb felé, polgár felé mindig vág, ugyanakkor Lukács a kommunista párt ideológusaként egy nem diktatórikus, új, közvetlen népi demokráciát képzel el a 45 utáni Magyarországnak, egy olyan demokráciát, amely megőrzi a többpártrendszert, amelyben a kommunista párt egy a többi polgári párt között, és maga kicsit olyan, mint később a jugoszláv önigazgató modellet, tehát egy ilyen munkás önigazgató világot képzel el, na és ez vezet oda, hogy 49-ben immár a magyar kommunista párt ront rá Lukácsra, és egy tulajdonképpen a Rajkper árnyékában Rákosiék előkészítenek egy irodalmi Rajkpert Lukács ellen, mindez a Szovjetunióból, Moszkvából kelteződik, tehát onnan hergelik Rákosiékat. Az, hogy megúszza Lukács, az csak azért lehet, mert egyrészt akkor már annyira világhírű, hogy félnek attól, hogy ez
Thomas Manntól kezdve egészen Sartre-ig terjedően egy világfelháborodást váltanak ki. Egy, kettő, általában 45 után az volt a szokás, hogy a moszkvai emigrációnak a tagjait, azokat nem bántották. A börtönt és az akasztást Lukács megúszta. 50-től visszavonul a közéleti tevékenységtől, sőt, egy időre az egyetemi katedráját is feladja, és tulajdonképpen 50 és 56 között Lukács nem végez közéleti tevékenységet. Ír, az íróasztalában ír, megírja az észtromfosztását, elkezd dolgozni a későbbi esztétikán, az Esztétikum sajátossága című Michelő művön, de nem, direktben nem politizál, egészen 56-ig, amikor a Petőfi körben Lukács tart egy előadást, ahol először mondja ki azt, ami borzasztó lényeges, hogy a sztalinizmus az nem személyfüggő volt pusztán. Nem arról van szó, hogy Sztalin egy torzalkat volt, az volt persze, hanem arról van szó, hogy a sztalinizmus egy rendszer volt, mondja Lukács, és ha meg akarjuk haladni a sztalini diktatúrát, akkor a rendszert magát kell meghaladnunk. Na, ez egy olyan felfogása volt, ugye annak idején személyi kultusznak becézték a sztalinizmus szovjet és nem szovjet magyar változatát is, személyi kultusznak becézték, és Lukács nagyon erőteljesen azt mondja, megint eltérve a kommunista párt, akár még Nagy Imre által képviselt 55-ös vonalától is, hogy nem, itt nem személyi hibákról van szó, itt rendszerhiba van, ez egy rendszer volt. Na, így kerül bele Lukács aztán 56-os forradalom alatt a Nagy Imre kormányba, ahol ugye legalább 3 napig miniszter is volt, de elmegy utána, mikor behívja a Kádár, ugye bejön az oroszokkal, akkor elmennek a jugoszláv nagykövetségre, és utána Snagovba, Romániába deportálják őket, ahol megint azt kell, hogy mondjam, hogy Lukács, aki nem tagja a Nagy Imre csoportnak, tehát egy kormányban volt vele, nem tagja a Nagy Imre csoportnak, ezzel együtt minden rábeszélés dacára Snagovban, ahol aztán minden van, csak biztonság nem, nem hajlandó rávallani Nagy Imrékre. Lukács haza akar jönni, írni az esztétikáját tovább, nem akar politizálni, ezt bevállalja, de nem hajlandó rávallani megint senkire, tehát megint bátran és tisztességesen viselkedik. Kádárék aztán 57 áprilisában hazaengedik Lukácsot, tehát őt kiveszik a Nagy Imre csoportból, hazaengedik Lukácsot, Lukács nincs közéleti szerepben, de azt a feltételt, hogy ő minden művét mutassa be a Magyar Kommunista Pártnak, akkor már MSZMP-nek, és csak az ő engedélyükkel publikáljon, ezt például Lukács megtagadja, és publikál nyugaton, és publikál ott, ahol akar, tehát egy, hogy mondjam, Lukács az etika partizánja. Partizánként viselkedik a pártban felfüggesztik a pártagságát, és egészen 1967-ig Lukácsnak szunnyad a pártagsága, 67-ben aztán visszaveszik a pártba, ami Lukácsnak közben baromi fontos volt. Tehát ezt a kettősséget kell megérteni, hogy egy végtelenül tisztességes, végtelenül elkötelezett ember az egyik oldalon, ugyanakkor egy a saját pártjának is végtelenül elkötelezett ember a másik oldalon, és ezt a kettősséget, ugye 67-ben, amikor visszazárják a pártba, akkor Lukács ad a Népszabadságnak egy interjút, ahol azt a borzasztó mondatot tudja mondani 67 karácsonyán, hogy a legrosszabb szocializmus is jobb, mint a legjobb kapitalizmus. Na most ez épp úgy benne van Lukácsban, mint az, hogy Lukács élete folyamán legalább 3-szor kerül a saját pártja által életveszélyes helyzetbe, akár az akasztófa árnyékába is. Tehát ezt a kettősséget kell látni, hogy ő egyszerre volt elkötelezett kommunista, és egyszerre volt elkötelezett etikus, egyszerre volt elkötelezetten mélyen tisztességes ember.
egy nagyon bonyolult, összetett figuráról van szó, aki paradigmatikus módon jellemzi a 20. századi történelmünk zsákutcáit is, de a lehetséges szabadságfokait is, a tisztességfokait is. Egyszerre van meg Lukácsban mind a kettő, és ezt a legmagasabb szinten képviseli. Tehát ha erről gondolkodni akarunk, mármint arról, hogy hova keveredett a magyar történelem a 20. században, akkor nem lehet Lukács figuráját megkerülni, mert különben nem fogjuk megérteni, hogy mi volt ez a 20. század, ha tetszik, második fele, ha tetszik, az egész 20. század a magyar történelemben.